I wanna feel, I wanna fight. Kerigert András vagyok, elsősorban bútortervezéssel foglalkozom. A MOMÉN végeztem formatervező szakon 2011-ben, majd utána 2011 őszétől Helsinkiben az Aalto Egyetemen tanultam tovább, most már kifejezetten bútortervezést, és azóta pedig megint a MOMÉN tanulok, már mint doktorandus a doktori iskolán, illetve idéntől tanítok is az egyetemen, a formatervező tanszéken. Itt vagyunk a Nezozen Kft-nél, Törökbálinton, Budapest határánál. Ez az a cég, aki bevállalós volt ahhoz, hogy felajánlja, hogy ezt a Biela nevű székcsaládot megvalósítsuk közös együttműködés keretében. Ez az anyag ez viszonylag új keletű, Solid Surface-ként lehet összefoglaló néven illetni. Főként konyhapultok, kórházi pultok, illetve fürdőszoba berendezések készültek ebből a különleges tulajdonságainak köszönhetően. És nagyon nem volt jellemző az, hogy eddig bútort csináltak volna belőle. Ez egy lapanyag, érintése meglehetősen hűvös és kifejezetten kőszerű jellege van. Az a különlegessége, hogy hőre lágyul, és ahogy látható, ilyen formákra is hajlítható akár. Arra gondoltunk a gyártóval közösen, hogy ebből az anyagból egy ülőbútor nagyon különleges lehetne, mert teljesen új, soha nem látott tulajdonságokkal ruházná fel a székeket. Azért nagyon érdekes, mert UV-álló és a felülete is nagyon zárt, tehát saválló, illetve antibakteriális. Ez az anyag teljes keresztmetszetében ugyanolyan, tehát hogyha átvágom, akkor ugyanazzal az anyaggal találom szembe magam, tehát ez nem fényezett vagy nem festett, tehát hogyha meg is kopik a használat során, vagy összekarcolódik, akkor egy polírozással újszerű állapotba lehet megint hozni a széket. Az ötlet eredetileg Finnországban fogalmazódott meg bennem, ahol master tanulmányaimat végeztem, és egy olyan széket szerettem volna készíteni, amely két egyforma elemből áll. Talán valamennyire látszik, hogy itt van egy törés a formában, és igazából ez az a vonal, ahol a két egyforma vagy ugyanazon a sablonon készült alkatrész illesztve van, és hát igazából ez a kettő ezen a tengelyen gyakorlatilag tükrözve van, és a különbség abból adódik, hogy más körvonallal van a két alkatrész körbevágva, de alapvetően ez ugyanaz a geometria. Eredetileg rétegelt lemezből készült volna. Ezen látható, hogy a geometria még viszonylag más, tehát sokkal zártabbak a lábai, illetve ezek a háromszögek az oldalán is kisebbek, de az alapelgondolás és az alapötlet már ebben is megvolt. És aztán ezzel a tárggyal szerepeltem egy kiállításon, aminek elég nagy visszhangja volt, és így találkoztam ezzel a magyar gyártóval, aki ezzel az anyaggal foglalkozik itt Magyarországon, és ő ajánlotta fel, hogy szerinte ez az anyag, illetve ez a technológia, amely elő rendelkezik, ez alkalmas lenne arra, hogy ebből ezt az ötletet megvalósítsuk, illetve tovább vigyük. A gyártás első lépés, hogy ezt a síklemez anyagot CNC megmunkáló géppel a végleges alkatrész hozzávetőleges körvonalára megfelelően körbevágjuk. Egy kis ráhagyást engedve persze, hogy a hajlítás során, hogyha esetleg elcsúszik az alkatrész a sablonon, akkor ezt korrigálni tudjuk a végleges körvonalmarás során. A körbevágott sík alkatrészt ezután betesszük egy melegítő asztalba, ahol eléri azt a hőmérsékletet, amikor képlékennyé válik. Ilyenkor körülbelül úgy kell elképzelni ezt az állapotát, mint egy ilyen kicsit merevebb, ilyen gumilábtörlőt, ilyen képlékeny vagy hajlítható állapotba kerül a dolog. A felmelegített és képlékennyé vált anyagot meghajlítjuk, tehát a
ezt kivesszük a melegítő asztalból, és ráhelyezzük erre a sablonra, majd pedig ezzel a gumi vákum zsákkal, vagy vákum asztallal erre a formára hajlítjuk. Felmelegített anyag benne van a vákumrésben, és egészen addig benne marad, amíg vissza nem hűl arra a hőmérsékletre, amikortól már nem változtatja a formáját. Ez kb. Ilyen fél óra, és utána már levehető a sablonról, és megtartja ezt a formát. Préselés után az elkészült alkatrészeket végleges körvonalra marjuk egy 5 tengelyes CNC gép segítségével. Ez a maró sablon, és ez egy végleges háttámla alkatrész, és ahogy látható, a két alkatrész, tehát mind a háttámla, mind pedig az ülőlap ugyanarra a sablonra illeszkedik. Ez például az étkezőszéknek a háttámlája, ez a legkisebb alkatrész, az egyen nagyobbé, ez már a pihenőszéknek a háttámlája, és aztán itt vannak az ülőlapnak a körvonalai. A két elem körbemarása után már csak az marad hátra, hogy a kettőt összeragasszuk. Hát itt látható a két alkatrész, és ez az a felület, ami mentén a kettő összeilleszthető. Fontos szempont volt a tervezés során, hogy ne csak egy kétdimenziós felületen illeszkedjenek az elemek, hanem egy jóval nagyobb megtámasztást kapjon az ülőfelület. A ragasztó, amit használunk a két elem összeillesztéséhez, speciálisan ehhez az anyaghoz való, ugyanilyen színű és ugyanilyen tulajdonságú, mint ez az anyag. Lényegében ennek az anyagnak a folyékony változata. Így a ragasztás mentén gyakorlatilag a szék ugyanolyan erős, mint bárhol máshol. Gyakorlatilag a ragasztás után a két elem egy egységes szerkezetként fog működni. Két elem összeragasztása után már csak az marad, hogy a felületi finomságot beállítsuk, ez csiszolással történik. Igazából nagyon hasonló módon csiszolható, mint mondjuk a fa vagy tömörfa, tehát hogy nem kell hozzá különleges csiszolóanyag. Karcolások vagy a felület sérülése esetén helyreállítható csiszolással vagy polírozással, tehát igazából sérülés esetén sem menthetetlen a szék, hanem sok esetben visszaállítható eredeti állapotára. Az első diplomamunkám, amit Magyarországon készítettem, már az is erről szól. Itt azonban még nem tükrözve vannak egymáshoz képest ezek az alkatrészek, hanem csak elforgatva. És sok szempontból ez a Biela székcsalád, ez tulajdonképpen ennek az ötletnek a kifutása, és úgy érzem, hogy most sikerült, ezzel a székkel sikerült elérnem azt a potenciált, ami kezdetektől éreztem, hogy benne van ebben a koncepcióban, és aztán ezt az elgondolást adoptáltam tulajdonképpen erre a Solid Surface anyagra.